Sok szeretettel üdvözlöm Önöket! Józó Tamás vagyok, a Mi Hazánk Mozgalom Somogy 3-as körzetének jelöltje. Pár szót szeretnék csak szólni, így az elnök úr beszéde előtt. 2021-ben csatlakoztam a Mi Hazánk Mozgalomhoz. Ugye, ha emlékeznek, akkor volt a Covid-válság, az a rengeteg értelmetlen, esztelen intézkedés, és egyetlen olyan politikai párt volt, ami ez ellen felemelte a szavát, az a Mi Hazánk Mozgalom volt. És Balatonvilágoson volt egy szimpatizáns találkozó, nem tudom, emlékszel rá, és ott találkoztunk, akkor elnök úr Ásott-Halom polgármestere volt, én akkor voltam ugye Lengyeltótiban 15 éve önkormányzati képviselő, sokat beszélgettünk erről a témakörről, és akkor kért meg arra, hogy segítse a Mi Hazánk Mozgalom munkáját ebben a régióban, és átbeszéltük a dolgot, és azóta dolgozunk, együtt dolgozunk. 2024-től pedig ugye a Somogy vármegyei elnöke vagyok a Mi Hazánk Mozgalomnak. Rövidebbre veszem a beszédemet, hogy minél több teret kapjon elnök úr. Amúgy én civilben vállalkozóként dolgozom, és látom ennek a területnek is a problémáit és a nehézségeit. És mivel bioboltot üzemeltetek és vitaminboltokat, emiatt közel volt hozzám ez a Covid diktatúra, tehát ezek az esztelen intézkedések, az értelmetlenség, és nagyon hamar átláttam azt, hogy ez mekkora veszélyt jelent a társadalomra. De mivel vállalkozóként dolgozom, azt a részét is látom, hogy hogyan viszonyul a mindenkori hatalom a vállalkozókhoz. Nem tudom, ki van itt vállalkozó. Tegye fel a kezét. Csak egy példa. Tehát vannak olyan multinacionális cégek, akik munkahelyteremtés címén munkahelyenként mondjuk közel 80 millió forint támogatást kapnak. Most mindenki gondolja végig azt, hogy ő hány emberrel dolgozik. Szorozza meg ezt 80 millióval, és gondoljuk végig azt, hogy mennyi munkahelyet tudnánk teremteni, mennyi fejlesztést tudnánk véghez vinni, és milyen sokat tudnánk lendíteni a vállalkozáson. Miközben a multinacionális cég idejön, használja a földünket, a vízünket, az emberi erőforrásainkat, a profitot pedig kiviszi az országból, majd pedig a magyar dolgozókat lecseréli külföldi munkavállalókra. Ez egyfajta gyarmatosítás. Ez megengedhetetlen, és mindezt úgy teszi, hogy a kisvállalkozói réteg foglalkoztatja a hazai munkavállalók 70%-át. Nem is értem. A másik ilyen témakör, és ehhez kapcsolódik még az egészségtudatossághoz, és ez csak tényleg pár szóban. Az imént volt egy riportvelem, és ott kérdezték, hogyan tudnak felzárkóztatni a vidéket. Erre egy kiváló példa a hazai vásár, amit itt ezen a részen tavalyi évben Lengyeltótiban tartottunk meg. Nem tudom, hogy ki volt jelen, egész sokan. Azt gondolom, meg tudják erősíteni, mennyire sikeres volt, milyen sok termelő, kézműves jött el, és milyen sok vendég volt ezen a rendezvényen. Tehát abszolút van létjogosultsága annak, hogy a magyar ember a saját területén, a saját földjén megéljen, gyarapodjon, és meg tudjon maradni, és ne néptelenedjen el a vidék. Egy utolsó szempontot hoznék még ide, ez pedig a Balaton. A Balaton ugye Somogy megyének egy nagyon nagy húzó területe. Mégis egy rendkívül sajátosan kezelt és elhanyagolt terület. Emlékszem, mindig is az ment, főleg a régi, még a kommunista időkben, hogy a Balatonparton lakók, akiknek ott ingatlan volt és tisztelt a kivételnek, szép lassan feltöltötték a Balatont, feltöltötték a nádasokat, majd utána ott lett a kertjük, odaépítettek egy házat, eladták a régi ingatlanjukat, nyitottak egy új utcát, gyakorlatilag szűkült a tér. 2010-ben a mostani kormány, mikor hatalomra került, azt ígérte, hogy ezt meg fogja szüntetni. Hát nem megszüntettem, sajátosan átalakította, felvásárolták körbe az összes szabad területet, strandokat, stb. És mindenhol gombamód szaporodnak a hatalmas luxus lakóparkok. Az egyik itt lévő barátom révén bejutottam egy ilyenbe, hát egy vas kerítés zárja el önöktől, tőlem, az átlag magyar emberektől. Amikor átlépjük ezt a kerítést, akkor luxus, teniszpálya, úszómedence, talán legrosszabb autó, egy Maserati volt enyhe túlzással. Tehát egy szűk rétegnek sajátították ki a Balatont,
És még azon belül is vannak olyan területek, ahová mi se léphettünk be, egy más világot látunk. Nem ezt ígérték, nem erre van szükség. Így nagyon nehéz kiaknázni azokat a lehetőségeket, amelyek a Balatonban vannak, amelyek tudnák segíteni ezt a régiót, ha csak erről a régióról beszélünk. De nem is szaporítom a szót, sok szeretettel köszöntöm én is elnök urat, és átadom neki a mikrofont, és felkérem, hogy tartsa meg a lakossági fórumát. Nagyon nagy szeretettel köszöntök mindenkit, és külön köszönöm, hogy egy kicsit ilyen lehetetlen időpontban szombat délelőtt a méregdrága szabadidejüket feláldozzák, és meghallgatnak minket, amit én nagyon nagy megtiszteltetésnek veszek, hiszen azok után, hogy évtizedeken keresztül a magyar politika, a magyar pártok és pártelnökök elárulták, átverték a magyarokat, és soha nem lett semmi azokból a szép reményekből, amit fűztek a magyarok egy-egy választás előtt a különböző pártokhoz. Nagyon nagy dolognak tartom, hogy még mindig bíznak abban, hogy van még remény. Méghozzá nem is akármilyen remény van, hiszen egy sorsdöntő választás előtt állunk. Bő egy hónap múlva egy nagyon-nagyon fontos döntést kell hoznunk. Mert hogy ugye ez a kampány, ez mindenről szól, hogy én szoktam mondani, egy ilyen Monty Python filmé alakult a mai magyar politika. Külföldi barátaim szoktak nevetni azon, amikor hallgatják Orbán Viktor és Magyar Péter különböző csörtéit, de számunkra ez nem vicces, hanem ez tragikomédia. Hogy ebben a választási kampányban is hallottuk már azt, hogy az egyik miniszterelnök jelölt azt mondja másikra, hogy kiskakas, az pedig visszakiálvál, hogy a török szultán adja vissza a fél krajcáromat, és eközben olyan elképesztően fontos sorskérdésekről nem esik soha egyetlen egy szó sem a magyar politikában és a kampány során sem, mint például az, hogy zajlik a 4. ipari forradalom. Senkitől, rajtunk kívül senkitől még ezt nem hallották. Hogy például ez mit is jelent? Ez egy sokkal veszélyesebb folyamat, mint bármelyik korábbi ipari forradalom. Gondoljanak csak abba bele, ugye a szövőszékkel, vagy bármilyen ilyen hasonló találmánnyal jól be tudom mutatni, hogy akkor ugye hallottunk erről, hogy föltalálták, aztán hosszú évek elteltek, akár még évtizedek is, mire mondjuk Somogy vármegyébe, mondjuk Marcaliba eljutott egy szövőgép. Ma pedig hallunk arról, hogy mesterséges intelligencia, és pár hét múlva már Marcaliban is mindenki használja, legalább a chatbot alkalmazáson keresztül. Tehát ez egy rendkívül gyors folyamat, ami óriási veszélyeket rejt magában, és óriási lehetőségeket is rejthet magában. Minden attól függ, hogy milyen lesz Magyarország irányítása. És ehhez képest erről nem hallunk semmit ebben a kampányban. Mindenféle hülyeségről hallunk, erről semmit nem hallunk. Vagy például arról, hogy milyen átalakulás zajlik most ugye a nagyvilágban, világpolitikáról, hogyha szó esik, akkor maximum ilyen egybites üzenetek a Fidesz részéről óriás plakáton, háború, béke, ennyi. Ugye ennél sokkal bonyolultabb az a folyamat, ami most a nagyvilágban zajlik. Egy egypólusúra tervezett világrend most alakul át egy többpólusú világrend, és erről szólnak a háborúk. Erről szól az ukrajnai háború, erről szól most a közel-keleti háború, és erről kellene beszélni, mert ez ugyanolyan, mint a 4. ipari forradalom, hogy óriási veszélyekkel jár, és óriási lehetőségek is vannak benne a Magyarország számára. Melyek az óriási veszélyek? Például, hogyha belekeveredünk a háborúba, vagy harmadik világháború lesz, vagy valamelyik vezető rátenyerel a piros gombra. Tehát ezek sajnos benne vannak most abban, ami jelenleg zajlik a nagyvilágban. De óriási lehetőség is van benne, hiszen az egypólusúra tervezett világrend, amelyet nagyon jól ismerjük, ezt a globális nemzetközi pénzügyi kört, nagyon szívesen tartok egy külön előadást is róluk, hogy kik ők, név szerint megnevezve, hogyan működnek, de most én ezt megspórolnám, mert ugye idővel nem állunk túl jól, hiszen rohanok tovább majd Barcsra, aztán Szigetvárra, de esetleg akinek van kedve, tartson velem, és ott is tudjuk még folytatni, itt maradok még a Vármegyében egész nap. De a helyzet az, hogy szerintem itt ezt mindenki tudja, hogy mi ez a nemzetközi hálózat. Aki esetleg nem tudja, vagy nem érti a működését, annak csak azt szoktam mondani, hogy a NER hálózat működését mindenki ismeri. Itt Marcaliban is mindenki tudja, hogy Csányi Sándor, a Bonafarm, ugye vannak itt is érdekeltségeik a környéken, hogyan működnek, kik ők, meg tudjuk mondani, hogy ennek a NER hálózatnak kik a pénzemberei, kik a bankárai, kik az oligarchái, kik az álcivil szervezetei, még a közvéleménykutató cégeiket is tudjuk, ott mindig a Fidesz vezet, ugye a liberál globalista hálózatnál, ott pedig a Tisza párt vezet, tehát pontosan tudjuk, hogy hogyan épül fel ez a hálózat, és hogyan működik. Na most az a globális hálózat, amit az előbb említettem, az ugyanez, csak egy sokkal nagyobb, ezért nehezebben átlátható, bonyolultabb és sokkal több pénzt mozgat. A világtörténelemben soha nem volt olyan hatalmas tőkekoncentráció, mint ami jelenleg zajlik. És ebben megint ugye óriási veszélyek vannak. Ők szerettek volna egy egypólusú világrendet.
ami nekünk egészen biztosan nem jó. Ehelyett most alakul egy többpólusú világrend, és ebben a többpólusú világrendben, ahogy mondtam, a veszélyek mellett vannak lehetőségek is. Mi a lehetőség a magyarok számára? Ugye mi nem vagyunk szuperhatalom. Nagyhatalom voltunk valamikor, de hát az nem most volt. Nekünk egyetlen egy lehetőségünk van, bocsánat, két út kínálkozik előttünk. Az egyik, hogy gyarmat leszünk, ami az elmúlt 20 akárhány évben szépen alakult itt az Európai Unió. Ugye nem erről szólt eredetileg az Európai Unió, ami most lett, azért ezt mindenki tudja. Tehát egy ilyen gyarmati sor az egyik lehetőség, a másik pedig, hogy fölismerjük a többpólusú világrendben rejlő óriási lehetőséget Magyarország számára, csak ehhez nem másra van szükség, mint hogy kapcsolatokat kell építeni, méghozzá nagyon mély, akár elvi alapú kapcsolatokat, mert az még a barátságnál is erősebb, egy elvi szövetség, keleti, nyugati, déli, északi, minden irányban. Ez az egyetlen egy lehetőségünk. És ebben viszont óriási lehetőségek vannak, hogyha ezt valaki mondjuk úgy kezeli, mint ahogy a Mi Hazánk mozgalom már az elmúlt négy évben, amióta parlamenti párt lettünk, hogy minden irányban megvannak most már ezek az elvi nagyon-nagyon szilárd szövetségeseink, akár az öböl térségben nézek, akár ugye Medvegyevvel is találkoztam Oroszországban, ugye átadtam neki Kárpátaljáról szóló dokumentumokat, mert hogy azt elfelejtett a Fidesz kormány ugye átadni, tehát soha nem hallunk Kárpátaljáról és a magyarok kérdéséről Ukrajna kapcsán, mindenről van szó, csak a magyarokról nem. De ugyanígy voltam az Amerikai Egyesült Államokban, ott is megvannak a barátaink, éppen most Reggie Littlejohn-t fogadtam, ha már említetted a Covidot, aki szintén hasonlóan gondolkozik a mi hazánkosokhoz, akár a Covidról, akár a Big Pharmáról. Tehát megvannak a barátaink minden irányban, nyugaton, keleten, délen, mindenhol. Ebben óriási lehetőségek vannak. Gazdasági, politikai lehetőségek tárháza áll a magyarok előtt. És ebben a helyzetben minden attól függ, hogy most április 12-én milyen irányítás lesz Magyarországon. Hogy milyen országgyűlés lesz és milyen kormány lesz. Ugye tegnap kitisztult végre a képlet, én már nagyon régóta vártam, ugye egy évvel ezelőtt kezdtem mondogatni, hogy 3 párti parlament lesz, abban egészen biztos voltam már elég régóta. Hát tegnap kiderült, hogy 3 párt, ugye utálom, hogy a politikai jóslataim mindig bejönnek, hogy 3 pártnak lesz csak az országos listája mellett mind a 106 egyéni választókerületben is jelöltje. Nem nagy meglepetés, hogy a Fidesz, a Tisza Párt és a Mi Hazánk mozgalom. Mert hogy ezek a pártok maradtak. A többiek azok kamupártok, azok az 1%-ért küzdöttek, 1-2-t még megdobott, én azt feltételezem, hogy a Fidesz, hogy még legyen országos listájuk, ilyen kutyapárt, meg DK, meg nem tudom mi, de nem fognak bejutni az országgyűlésbe. Ezt nyugodt szívvel most kimerem jelenteni, hogy nem fognak bejutni, hiszen nagyon magas lesz a választási részvétel. Tehát 3 párti országgyűlésre kell fölkészülni. Az igazi nagy kérdés, a nagyon nagy talány, hogy a mandátumok kiosztása az majd hogyan alakul, hogy a Fidesz, a Tisza Párt és a Mi Hazánk mozgalom hogyan fog egymáshoz viszonyulni. És ebből a szempontból szerintem a legfontosabb, hogy elkerüljük azt, hogy minden úgy menjen tovább, mint most. Tehát, hogy egy Fidesz teljhatalommal kormányozza Magyarországot. És hogy elkerüljük azt, hogy a Tisza Párt teljhatalommal kormányozza Magyarországot, mert hogy minden így menne tovább, csak még egy kicsit rosszabb lenne. Körülbelül ezt látom most. Ezeket az utakat látom. És nagyon exakt tényekkel, számokkal el tudom magyarázni, hogy miért gondolom azt, hogy mind a két irány katasztrofális lenne Magyarország számára. De akkor maradjunk annyiban, hogy nézzük is, hogy mi történt velünk itt az elmúlt 30 évben. Ugye az, hogy mi van ma Magyarországon, ezt ugye én kihagynám ezt a részt, ezt meghagyom a másik 2 versenyben maradt miniszterelnök jelöltnek. Ugye velük kapcsolatban nagyon sokszor észrevettem, hogy ők nem értik, nem látják, nem érzik a magyar valóságot. Ezt országjárással egyébként nem lehet megoldani, vagy leküzdeni ezt a hiányosságot. Én is járom az országot, én 30 éve csinálom ezt. Most ez az országjáráson pedig ugye december elején indult. De ezt nem lehet így leküzdeni. Az igazi probléma az, hogy azt nem tudom, tudják-e, hogy egyébként, ezt csak mellesleg jegyzem meg, lehet, hogy valakinek még ez új információ, hogy Orbán Viktor és Magyar Péter gyakorlatilag szomszédok. Tehát minden este egymás horkolását is hallhatják, mert 300 méterre van a házuk egymástól. És én mind a kettőjükön azt érzem, hogy nem értik. Nem értik, nem érzik a gondolkodásmódunkat, a magyarok élethelyzetét, hogy milyen problémák gyötörnek minket, hogy élünk.
Tehát nem csak azt feltételezem, hogy rosszat akarnak, hanem hogy egyszerűen nem is értik. Márpedig, hogyha a megoldásokat keresünk, hogy hogyan lehet ezt a sokat gyötört hazánkat egy sokkal-sokkal jobb helyé tenni, hogy ne elmenjen innen mindenki, hanem még a fiatalok is haza akarjanak jönni, akik már elmentek, akkor ezt is érteni kell. Tehát érteni kell, hogy melyek a problémák, tehát mivel küzdködünk. És minthogyha onnan a Rózsadomb széléről, ugye Budán laknak, ott minthogyha nem éreznék, hogy például a magyar vidéken mi van. És ezt tényleg nagyon komolyan mondom, csak 2 példát hagy említsek meg, hogy miért érzem azt, hogy ha bármennyire jót is akarnak, vagy akarnának Orbán Viktor és Magyar Péter, nem értik a gondolkodásunkat. A vidéki magyar gondolkozását főként nem, de szerintem a budapestiekét sem. Mondok erre 2 példát. Az egyik, amikor Orbán Viktorral volt egy ilyen vitám a parlamentben a vidéki Magyarországról. A szívem szakadt meg most is, ahogy jöttem egyébként Marcaliba, és én vezettem, és hát ugye majdnem elszálltam itt a különböző nyomvájukban, meg kátyukban, meg minden, tehát hogy micsoda adottságok vannak, majd szeretnék erről beszélni, hogy önök előtt milyen adottságok vannak itt ebben a régióban, de hogy tényleg nem értik a magyar valóságot. Ugye ez ott derült ki, amikor volt egy ilyen parlamenti vitánk, és elmondtam, hogy hát a vidéket, ugye én az ásathalmi tanyavilágban élek, tehát az egy más élethelyzet, nekem mások a szomszédaim. Másokkal beszélgetek, én Pista bácsival, Jani bátyámmal beszélgetek, teljesen más világ nyílik meg előttem. És amikor ezt felhánytorgattam Orbán Viktornak, hogy szerintem ő nem látja, hogy mi van Somogyban, mi van nálunk Csongrád-Csanádban, tehát nem érti az Alföld, a Dunántúl különböző élethelyzeteit, akkor ő kikérte magának, kifejezetten indulatos lett, és azt mondta, hogy hát ő vidéki. És tényleg tud disznót vágni, tehát azt minden évben látjuk, és szerintem jobban, mint én. Tehát ezt el kell ismerni, hogy nagyon ügyesen vágja a disznót, de szerintem ő nagyon régóta egy burokban van, mert ő azt válaszolta, hogy hát ő felcsúti. Hogy ő látja Felcsútról a vidéket. Na most azért én elvinném, Somogy vármegyében is tudok olyan falvakat, de mondjuk egy ilyen Jász-Nagykun-Szolnok vármegyei faluba, egyáltalán ha odáig eljutunk tengelytörés nélkül abba a faluba, tehát hogy nem esik szét az autó azokon az utakon, már az is csoda, de hát az nem Felcsút. Hát azok a falvak, meg ugye itt is azért Somogyban is azért jó pár falut tudok mondani, minél délebbre megyünk, annál keményebb a helyzet, de errefelé, de hogy azért vannak azért olyan falvak, hogy hát nem ismerne rá Orbán Viktor, tehát hogy nem hasonlít nyomokban sem Felcsútra. A Magyar Péternél meg nem tudom, hogy arra emlékeznek-e, hogy már ugye ő pártelnök volt most, hogy éppen mondta, hogy soha nem lesz európai parlamenti képviselő, és már akkor az volt, ezt nem tudom, mert ugye nála annyira bonyolult, hogy amiket mond, hogy nehéz követni. Nem tudom, arra emlékeznek-e, hogy már minden esetre országosan ismert politikus volt, és volt egy tüntetés az Andrássy úton Budapesten, kerékpáros tüntetés. És ott tekert, otthonra eljött a 2 millió forintos bicikliével, amit nem is nagyon kell hajtani, tehát magától ment a bicikli. És akkor néztem, és fogtam a fejem, hogy Atya Úristen, tehát ez mennyire nem érti a világunkat. Tehát most azért Marcali környékén is, tehát Pista bácsi nálunk Ásathalmon nem ilyen biciklikkel támasztja meg a kocsmajtót, nem? Tehát most legyünk már őszinték, tehát hogy ez mennyire távol áll a magyar vidék valóságától, nem? Ezek a 2,5 millió, meg 2 millió forintos ilyen magától haladó biciklik. Tehát ez a 2 miniszterelnök jelölt, ezek nem értik a mi világunkat. Tehát ők a NER-ből jöttek, hát mind a ketten. Ugye a NER világa az milyen? Hát az olyan, hogy 60 éves férfiak, 25 millió forintos ilyen Louis Vuitton, ha jól ejtem, ugye most már több fórumon elmondtam, csak megtanulom, Louis Vuitton ilyen ridikülöket vásárolnak maguknak. Tehát erre mondtam, hogy nekem lenne fölösleges 25 millió forintom, a tanyámat építgetném belőle, nem? Tehát ki a francnak, hogy jutna egyáltalán az emberek eszébe férfi létére, hogy 20 milliós táskákról álmodozzon, meg a 120 méteres jak helyett, hogy legyen neki egy 200 méteres jakja. Ez az a világ. Tehát ez a NER világa jelenleg, azért ezt mondjuk ki. És hogyha innen az ember nem látja a valóságot, hogy egyáltalán mi a kiinduló pont, akkor nagyon nehéz a megoldásokat megtalálni. De tételezzük fel, hogy látják a problémákat, akkor nézzük a megoldási javaslataikat. Az elmúlt 30 év gazdaságpolitikája, ha most így értékelni szeretnénk 2025-ben, akkor nyugodtan mondjuk, hogy megbukott. Megbukott. Tehát Magyarországot körbejárom folyamatosan, és én nem azt látom most már jó ideje, hogy megállt az idő. Volt egy olyan időszak, amikor azt mondtam, hogy megállt az idő. Ugye haza látogatok Szegedre, ahol születtem, akkor nagyon jó, mert tudok nosztalgiázni, amikor óvodás voltam, ugyanazokon a trolli útvonalakon jártam, nagyon nem változott semmi.
Miközben mondjuk más országokban, mondjuk Lengyelországba elmegyünk, nem lehet ráismerni mondjuk Varsóra. Tehát azért ezek azért olyan érdekes dolgok voltak. Most egy ideje már nem ezt érzem, azt hiszem, hogy visszafelé haladunk. És itt nem csak az infrastruktúrára gondolok, nem csak a honfitársaink különböző állapotára, a házára, az autójára, a fizikai állapotára, ki kell mondani ezt is, tehát körülnézek, és azt látom, hogy egy olyan népességünk van, tehát egyre betegebb a népességünk, egyre idősebb a népességünk, és szó szerint vidéken látványosan eltűnnek a magyarok. Ugye a rossz hír az is rossz hír, hogy eltűnnek a magyarok. Ugye tavaly 9,5 millió alá csökkent Magyarország lélekszáma, ebből legalább 600 000 és 1 millió közé tehető az a honfitársaink száma, aki már tartósan külföldön él, Ausztriában, Németországban vagy még távolabb. De aki itt maradt, abból is mennyi a magyar? Tehát nem tudom, hogy maradtunk-e mondjuk 8 millióan magyarok ebben a hazában. Azért ez egy súlyos mutató, hogy itt valamit rettenetesen elszúrtak, és rossz irányba mennek a dolgok. Lehet nagyon szép beszédeket tartani bármelyik politikai pártnak, de ezek a száraz tények. Miért vezetjük például az összes ilyen negatív statisztikát, az egészségügyi mutatót? Miért itt van az Európai Unióban a legtöbb daganatos beteg? Ezekről nem hallunk semmit. Miért van az, hogy lassan 500 000 olyan magyar pár van, aki szeretne gyermeket, de nem tud gyermeket vállalni, a meddő párok száma lassan 500 000 felé közelít. Ezt gondoljanak bele, hogy ez párok, tehát ez lassan 1 millió magyar. Hogy mi történik velünk? Soha nem hallanak erről. Tehát nem csak ezekről a negyedik ipari forradalom, a világban zajló változások, nem csak ezekről nem hallanak, ilyen sorskérdésekről sem hallanak. Miért beteg a magyar, miért fogy el a népességünk, miért van az, hogy ahol szeretnének, ott sem tudnak gyermeket vállalni. Ezek nagyon súlyos kérdések, feltéve, hogyha van egy politikai erő, amely tényleg a népet akarja szolgálni, és a magyarságot és a magyar hazát akarja fölemelni, annak ezeket a kérdéseket föl kell tenni, soha nem hallottam a másik két pártól, aki versenyben maradt. A többiekről ne beszéljünk, mert vége. Tegnap hál' Istennek ki is derült, hogy vége. Még a Jobbik is bejelentette, hogy lehúzták a rolót, már éppen ideje volt, mert én azt hittem, hogy még az 1%-ra elküzdenek, hogy még éljenek munkanélkül ugye az önök pénzéből egy darabig, de szerencsére most már ez is véget ér. Tehát maradt ez a három politikai erő. A DK-t próbálják még iszonyú pénzekkel, óriás plakátokkal mutatni, hogy léteznek, de nem hiszem, hogy be fognak jutni a parlamentbe. Tehát mi az, amit a másik két politikai erő a mi hazánkon kívül kínálni tud? Hát, hogyha elmondtuk azt, hogy ide jutottunk, akkor szerintem az egy nagyon rossz kínálat, hogy folytassuk ezt. Ugye a Fidesz az ezt mondja, majd valahogy lesz. Akkumulátorgyárak, az majd nagyon jó lesz. Nincs egyetlen egy érv, persze a különböző globális nagyvállalatok, meg járműipari cégek érvein túl, nincs egyetlen egy érv sem, ami amellett szólna, hogy ez a magyaroknak hosszú távon jó lesz. Ugye gondoljunk bele azért néhány dologba, akkor mondok egy-két példát erre, hogy miért nem jó ez a gazdaságpolitika, és miért lényegesen jobb az szerintem, amit a mi hazánk kínál a magyaroknak. Hát ugye először is, amit oda beszállítanak, mint alapanyag, külföldről hozzák. Ugye nem tudom, Marcaliban melyik őtöknek van, Tamás, a kiskertjében egy kis lítium, hogy termeszte valaki lítiumot a kiskertben, vagy a háztáiban. Nem nagyon fognak tudni a magyarok mit beszállítani. Ugye ez egy tévedés, amikor azt nézzük csak, hogy hány munkahelyet létesítenek. Hát ugye nem az lenne egy nagy gyárnak, egy üzemnek a fő feladata, hanem hogy az egész térséget lehetőségekkel el tudja látni. Na most itt nem tudnak a magyar vállalkozó, a termelő nem fog tudni mit beszállítani. Tehát hosszú távon ez nyilván nem egy jó üzenet. Kik fognak ott dolgozni? Akkor nézzük, hogy ki az, aki ott dolgozik, ha már beszállítani nem tud a környező magyar lakosság. Kik fognak ott dolgozni? Hát most már nem is nagyon titkolják, hogy vendégmunkásokra akarják építeni ezt a fajta koncepciót. Hát látunk már mindenfele, már úgy hallom, hogy Marcaliban is filippinok fölbukkantak, vendégmunkások, látom már bólogatnak, akik jók az információim, ezért tájékozottam, mielőtt idejöttem. Na de hát kérdezzék meg a debrecenieket, múltkor Debrecenben volt a fórumom, este kísértáltam, azt hittem Nyugat-Európában vagyunk. Mondjuk nem volt, a homlokzatok nem voltak olyan jó állapotban, mint Nyugat-Európában, de az arcok az már olyan vegyes volt, mint mondjuk Stuttgartban. Tehát, hogy ott már elég ritkán látunk német arcokat, és hát most már Debrecenben is ezt látjuk, de az országban mindenhol. Hát Szegeden, nem tudom, azt tudják-e, bevezették a kínai nyelvű oktatást a szegedi iskolákban, mert hogy épül ugye a BYD-nak ez a gigantikus Európa legnagyobb üzeme. Tehát ez a klasszikus lakosságcsere, amitől állítólag ez a kormány 16 éve óvja a magyarokat, ugye? Ezzel nyerte a választásokat, közben ugyanúgy megcsinálják a lakosságcserét, ha ez lesz. De ennél van egy
még keményebb hogy mondjam, következménye ennek a politikának, és az pedig a bérek és a fizetések. Mert hogy leginkább ugye a migrációtól nem is annyira, ezt halkan mondom, mert nagyon büszke vagyok a déli határkerítés részre, sokat küzdöttem érte még annak idején polgármesterként a kormánynál, de valójában legyünk őszinték, nem az védte eddig a tömeges migrációtól Magyarországot, hanem az alacsony béreink és fizetéseink. Mert nyugat felől jöttek volna. Ha itt nagyon jó fizetések vannak, már rég jöttek volna mindenféle bevándorlók. Hát most viszont mi az üzenet ennek a gazdaságpolitikának? Hogy még a egyébként nem versenyképes bérekkel is tudunk hozni migránsokat. Ez a vendégmunkásokra épülő gazdaságpolitika. Ami meg azt fogja okozni, hogy a magyaroknak esélye sem lesz arra, hogy egyszer tényleg olyan fizetések, bérek lesznek, amit nagyon sok magyar szeretne, és ami miatt a magyar fiatal mondjuk itthon fog maradni, és nem fog elmenni Nyugat-Európába. Tehát ez már csak nemzeti szempontból is katasztrófa, ez a fajta gazdaságpolitika. És akkor még nem beszélek egy csomó egyéb dologról, például, hogy Magyarországon nincsen egészségügy, hanem betegségügy van. Hogy ha ezt a szemléletet nem változtatjuk meg, akkor nagyon kevés annyit üzenni, hogy mondjuk több pénzt fordítunk az egészségügyre. De a Fidesz még csak ezt se üzeni. Fidesszel, ha minden így megy tovább, akkor marad minden így. És azért látjuk, hogy az oktatás, az egészségügy és minden egyéb területen milyen problémák vannak. Na de nézzük ugye a másik kínálatot, van ugye a Tisza párt, ahol azért nagyon nagy trükköket alkalmaznak. El kell ismernem, hogy leleményes trükköket alkalmaznak. Mert hogy mi magyarok az elsikkasztott rendszerváltozás óta, ami miatt ide jutottunk, ahol most vagyunk, valójában csak két politikai kínálatot kaptunk. Ugye az egyik, az antali örökséget tovább folytató egykori liberális párt, ami ugye nemzetivé satírozta magát, ugye ez a Fidesz. Ez volt eddig. Meg volt a másik, egy ilyen politikai váltó gazdaságban, ez a kommunistából szociáldemokratává, aztán pedig ilyen liberál, globalistává változott társaság. Ezek vannak. Ez a két világszemlélet, amit kaptak eddig a magyarok, és ide jutottunk. Mind a kettőt kipróbálhattuk. Ugye a trükk az, hogy ez a most ugye liberál globalistának nevezett csapat, ez azért most komoly trükköket alkalmaz. Mert hogy a magyarok azért az elmúlt évtized alatt felismerték, és ezzel nagyon sokat dolgoztunk mi civilek, hiszen én is 30 éve ugyanezt teszem, ebből csak 4 éve vagyok parlamenti pártelnök, és kapok ezért fizetést. Azelőtt ugye civilként is ugyanezt tettem. És a civilek rengeteget tettek azért, hogy a magyaroknak fölnyílt a szeme. És én teljesen komolyan gondolom, és ezért is tisztul most le a politika, még nem teljesen tisztul le, de már csak 3 párt marad, szerintem ez jó, sokkal átláthatóbb lesz a magyar politika, és szerintem ez nagyon rengeteg kamupártot most elküldenek a magyarok melegebb éghajlatra, és szerintem ez nagyon jó, ez az első jó hírem ma, de szerintem a magyarok nem csak azt ismerték föl, hogy élősködik rengeteg politikai párt és politikus a magyarságon, és ezért most elküldik őket a piacra dolgozni, hanem azt is felismerték a magyarok, hogy valahogy nem működött az a politikai üzenet, hogy nekünk Ron Werberekre van szükségünk, nekünk Finkensteinre van szükségünk, ők voltak a kampányirányítók, ők írták a programot, akár a Fidesznél, akár a balliberálisoknál, mindig ugyanez volt, és ugyanez volt a gazdaságpolitikának is az üzenete. Tehát van nektek túróruditok? Csak nem gondoljátok, hogy elég jók vagytok ti magyarok, hogy azt ti gyártsátok. Hát azt el kell adni külföldinek. Vagy ha úgymond magyar kézbe visszavesszük, majd dolgoznak ott a filippinok. Hát magyarok, ti nem vagytok elég jók. Mindig ez volt az üzenet. Évtizedek óta ezt hallgattuk. Ezért jöttek a globális nagyvállalatok. 90-es években nemzeti vagyont a rablóprivatizáció során ugye széthordták, és azt mondták, semmi gond. Jönnek helyette a külföldiek, a globális nagyvállalatok, és milyen jó lesz. Hát látjuk, hogy milyen jó lett. Mert hogy 30 éve ez van, hogy azt üzeni állandóan az úgynevezett politikai elit, erősen idézőjelbe tegyük ugye az elit szót, hogy ti magyarok nem vagytok elég jók. És én 4 éven keresztül ezt, most már egyébként nem, az első 2 évben ezt hallgattam a parlamentben a többi párt felszólalóitól, akár a plenáris ülésteremben, akár a folyosón vagy az étkezőben, szó szerint ilyen magas lóról, amikor mi bekerültünk a parlamentbe, nem bekerültünk, önök, ti bejuttattatok minket, beküldtetek minket onnan,
engem is a tanyáról, és akkor amikor bekerültünk oda, akkor tényleg az első 2 év az azzal telt, hogy mi is azért úgy meg voltunk illetődve. Hát én is egy 4000 lakosú alföldi település polgármestereként bekerültem oda, és ott hosszú ciklusok óta ott ülő ilyen mamelukok ülnek, meg ugye ott a belső kerületekben élnek Budapesten, és akkor hát nyilván ők lenéztek minket, hogy itt vannak ezek a mi hazánkosok, ezek a ugye tanyavilágba alakultunk, hát ugye mi vagyunk az egyetlen ilyen párt. Tehát ugye régen volt ilyen, hogy kisgazdapárt az országgyűlésben, hol van már a vidék képviselve? Hol van a vidéki Magyarország képviselve? Csak hadd tegyem már fel a kérdést. Most a 3 párt közül. Tehát melyik az, amelyik egy tőzsgyökeres vidéki, a tanyavilágban, az Alföldön jött létre, ez a mi hazánk mozgalom. És akkor bekerültünk, és akkor tényleg így lenéztek minket, hogy ja, itt vannak ezek a hülye gyerekek. Hátra néztem ugye, hogy segítséget várjak a 6 fős frakciónktól, hogy hát ha majd valaki segít, hát ott ült mondjuk Dós Dávid, aki egy még sokkal kisebb település polgármestere volt, az 300 lakosú Cser általában. És mondtam, hogy hát itt nincs mese, itt nekünk majd föl kell kötni a gatyát. És akkor ugye úgy is álltak hozzánk a többi párt, meg a évtizedek óta ott ülő politikusok. Egyik oldalon Gyurcsány nézett rám, a másik oldalon Orbán Viktor. És akkor bármikor elkezdtünk arról beszélni, hogy milyen problémái vannak a vidéknek, hogy lehetne azt megoldani, hogy lehetne a magyar kis- és középvállalkozókat fölemelni, a terheket levenni a vállukról, bürokráciát csökkenteni, hogy kell a támogatáspolitikát átalakítani, hogy kell piacot biztosítani nekik, belső piacot és export lehetőséget is adni. És akkor így mindig így ilyen lesajnálóan, ugye ezek a politikai erők, ilyen lesajnálóan reagáltak, mindig azt mondták, hogy jaj, hát ti nem értitek, hát a magyar vállalkozók azok nem versenyképesek. A magyar mezőgazdaságnak nincs jövője. Egyébként is kiszáradunk, hát ugye klímaváltozás van, sivatag leszünk. Mit akartok ti? De vidéken nincs élet. Turizmus, de hogy hát mindenki Párizsba akar menni, senki nem akar a Balatonra menni. Mit akartok? Hát ezek ilyen hiú ábrándok, ti nem értetek ehhez, mi értünk ehhez. Ez volt az ő üzenetük. És akkor tényleg volt egy pár hónap, akkor úgy éreztem, hogy fú, lehet, hogy mi tévúton jártunk. Tehát mi ismerjük a magyar valóságot. Mi a programunkat ugye úgy állítottuk össze, hogy mindig azoktól a magyaroktól, kizárólag a magyaroktól kérdezzük meg a megoldást, akik azon a területen dolgoznak. Tehát azért lett nekünk szerintem a legjobb programunk, ezért lopkodnak belőle, hogy hol a Fidesz, hol a Tisza párt lop ki belőle különböző elemeket. És akkor azért lett ugye a miénk a legjobb, mert ezt a magyarok írták. Tehát amikor én megkérdeztem, hogy mit tegyünk mondjuk a mezőgazdasággal, van egyáltalán lehetőség benne, akkor megkérdeztem Jani bátyámat, szó szerint Jánosnak hívják, 2 tanyával arrébb lakik Ásotthalmon, és most már mi hazánk tag, és éppen plakátokat ragaszt, de ő egy gazda. Egy gazda, aki 4 nemzedék óta legalább, ameddig ugye visszalátunk, azóta ott gazdálkodik, tanyán született. És megállítottam a traktort, mondom, te János, figyelj, azt mondják Pesten, hogy vidéken, főleg a mezőgazdaságban, meg élelmiszer feldolgozóipari éleket már nem lehet visszaépíteni. Nem vagyunk versenyképesek, meg ugye kiszáradunk. Mi a homokhátságon élünk, ugye Ásotthalom, az már az ENSZ nyilvántartása szerint 2005 óta félsivatag. Tehát mondom, János, szerintem sincs jövőnk, mert azt mondják Pesten. János kiszáll a traktorba, azt mondja, Lacikám, ez baromság. Óriási gondokkal küzdködünk. Hatalmas gondok vannak. De elmondom, hogy mit kell tenni. És akkor kezdte azt, hogy először is a vízgazdálkodás kérdését meg kell oldani. És akkor elmondta, hogy lehet megoldani. Oké, 1. Ha ezt nem oldjuk meg, akkor tényleg sivatag leszünk, legalábbis ott azon a részen, azért Dunántúlon más a helyzet, de nálunk azért vannak komoly bajok, de az egész országra igaz. Ezt meg kell oldani, vízgazdálkodás kérdését. Oké, ha ezt megoldottuk, akkor a következő, az oktatást át kell alakítani, mondja János a traktorból. Az oktatást át kell alakítani, mert nem hasznos tudást kapnak a mai fiatalok, és nem visszük őket a természet közelébe például. Márpedig létfontosságú a bevésődés, a gyermekkori bevésődés. Ugye mi ezért nem kegyelmezünk a pedofiloknak, és a bűnözőkkel, visszaeső bűnözőkkel együtt örökre kivonjuk őket a társadalomból, mert annak a gyermeknek, akire rátámadnak, az életét teszi tönkre. És az nem lehet, hogy ő még egyszer kijöjjön a börtönből, és akár újra egy gyermeket megtámadjon. Ez nem lehet kérdés. Tehát a gyerekkori bevésődés rendkívül fontos. A trauma is egy életre meghatározó, de az is például, hogy gyermekkorban oda visszük mondjuk egy tanya közelébe. Én vagyok rá a legjobb példa. Ugye én Szegeden lakótelepen, panelban nőttem föl. Én ott éltem le a 18-as koromig az egész életemet, aztán meg a budapesti gettóban, a 8. kerületben, a Mátyás térnél laktam, ott megismerkedtem a szegregátumok és a szubkultúrák világával, és
én amikor megtehettem, a panel lakásomat azonnal elcseréltem egy tanyára, és kimentem ugye a szegedi alsó tanyára, ez most Ásodhalom, egyetlen egy dolog miatt. Mert gyermekkoromban az egyik nagybátyámnak volt ott Ásodhalom-Ruzsa között egy tanyája, és ott tudott összejönni a nagy család, akkor még volt ilyen. Ugye mára rendesen szétverik a nagy családot, most már családintézményét, a közösségeket. Ez minden diktatúrának a egyik legfontosabb törekvése, hogy szétverje a közösséget, a valódi közösséget. Ezért ugye óriási veszélyek vannak ebben, ugye ez a fajta digitalizáció, hogy már ezek nevelik a gyermekeket, meg a fiatalokat. Ezért lesznek a fiataloknak egyre több problémája. Nekem vannak gyermekeim, tudom, hogy miről beszélek, van 19 éves lányom is, óriási problémákat jelent. És erre föl kell készíteni a fiatalokat, a fiatalságot. A valódi közösségben, ha van, sokkal boldogabb lesz, kiegyensúlyozottabb lesz. Ugye ez egy hamis világ. A közösségi média egy borzasztóan hazug világ, és rengeteg veszély van vele. Na most a lényeg, csak visszatérve, hogy ugye akkor még voltak ilyen lehetőségek, hogy összejött a nagycsalád, és ugye a lakótelepen nem lehetett, mert ugye ahogy azt Makovec Imre régen mondta, hogy ugye már a szovjet mérnökök úgy tervezték a lakótelepi lakásokat, annak idején az egész keleti tömbben, hogy ne legyen lehetőség összeülni egy vasárnapi ebédre. Mert az volt, egy nagyon fontos összetartó erő volt. Ma is egyébként. Ha eszünk, iszunk, nem, a régi magyarok azok akárkivel nem ültek le enni, meg inni, tehát én ezt igyekszem mai napig tartani. Tehát azért voltak ilyen politikai próbálkozások, meg hát ugye le kell ülni a parlamentben tárgyalni, néha más pártokkal, és akkor volt ilyen, hogy ilyen ebéd meghívás. Mindig azt mondom, bocsánat, én már ebédeltem. Tehát le kell ülni más frakcióvezetőkkel, de egy tárgyalóasztalhoz. Tehát, hogy enni, meg inni, azt családdal, barátokkal, tehát meg nem akármilyen emberekkel. Tehát mint önökkel szívesen leülök bármikor, de hát akik ott a parlamentben ücsörögtek eddig, azokkal azért hagyd ne soroljam, hogy miféle alakok vannak ott, azokkal nem eszünk, nem iszunk együtt. Tehát ezek azért fontos dolgok voltak. Most a kommunizmus idején ugye felszámolták ezt a lehetőséget, lakótelepekre, és nagyon sok magyart bekényszerítettek, és nem volt erre lehetőség. Nekünk volt, kimentünk a tanyára, ott összejöttünk, és gyermekkorom legszebb emlékei és élményei. Ott az még egy igazi tanya volt, gémeskúttal, állatokkal működött a tanya, és én akkor eldöntöttem, hogy tanyán fogok élni, és én ezért élek most a tanyavilágban. Másképp is nem tudok gazdálkodni, mert ugye elragadott engem a politika, meg ti, és beküldtetek Budapestre, de ennyit számít az, hogy gyermekkorban mit kapnak a gyermekek. Ez se kínálja egyik politikai erő sem, hanem azt üzeni a gyermekeinknek évtizedek óta, hogy nincs jövőtök vidéken. Lángszóróval írtják a vidéket. A közszolgáltatások leépültek, az infrastruktúra, az úthálózat, az autópályákon kívül leépült, és nem sorolom, elmaradt a vízgazdálkodás kérdésének a megoldása. Egyáltalán nem is születtek ilyen koncepciók. És ugye ebben, ami igazán aljas, hogy miközben ezt üzenték a vidéki magyaroknak, és évtizedek óta ezért fogy ennyire a vidéki magyarság, elnéptelennek a falvaink, a vidéki kisebb városaink, de most már a nagyobb városok is, a tanyavilágunk romokban van az Alföldön. Minden azért történt, mert ez volt az üzenete az úgynevezett politikai elitnek. És milyen aljas, abból lehet látni, milyen aljas politikai rendszerek és kormányok voltak eddig, hogy mindeközben mind a két hálózat, tehát a globalista hálózat, a nemzetközi hálózat, és annak a magyarországi változata ugye a NER, amire szoktam mondani a klasszikus filmből vett idézettel, hogy ez ugye kicsit kisebb, savanyúbb, sárgább, de legalább magyar. Hát nem örülünk neki, hogy ilyen a NER rendszer, hogy itt van két hálózat élősködik a magyarságon. De a helyzet az, hogy mind a két hálózatnak, ha megnézik az oligarcháit, az elmúlt 16 évben is, vagy az elmúlt 15 évben mi befektettek egy rakat pénzt. Földekbe Csányi Sándor, itt is van a környéken, Csányi Sándor, Mészáros Lőrinc földeket vásárolt, nagy birtokossá vált. Az egyik bankár, a másik gázszerelő, de ő mégis lát a vidékben és a földben és a mezőgazdaságban üzletet és lehetőséget. De nekünk azt üzenik, hogy ez a politika üzenete, hogy nektek ott nincs jövőtök. Mit csinál a globális hálózat? Hát a vakcinákból szedett pénzből, bevételből, ugye az a Bill Gates, akinek egyébként hozzám hasonlóan semmilyen egészségügyi végzettsége nincsen, ugye aki a Covid időszak alatt az egész világot beoltatta, úgyhogy semmilyen, még egyszer mondom, Bill Gatesnek lövése nincsen szó szerint, gőze nincsen az egészségügyhöz, de mindegy, azt az óriási pénzt, amit ezzel akkor ők kerestek, ezt ő abba fektette, hogy az Amerikai Egyesült Államok egyik legnagyobb földesura lett. Tehát ők látnak ebben jövőt, csak mi ne lássunk ebben jövőt. Ugye milyen érdekes? De János, bátyám a szomszéd tanyából, ő elmagyarázta, hogy mit kell csinálni.
És elmondta, hogy igen, fontos, hogy már fiatal kortól az oktatás olyan legyen, hogy a földdel tudjon valamit kezdeni a magyar. Tehát azért az nem olyan, hogy adunk, mert ugye mi földet is osztanánk, ezt is elmondtuk már nagyon sokszor. Még vannak állami földek, hál' Istennek. Van ugye nagyon sok olyan osztatlan közös terület, amit meg lehetne szerezni az államnak, és vissza kell szerezni azt, amit esetleg nem jogszerűen szereztek meg. A Dunántúlon azért elég sok osztrák kézben van, elég sok földterület, ugye Zala vármegyében is rengeteg van, nem messze ide. Vissza kell szerezni, amit vissza lehet szerezni jogi úton, amit pedig nem lehet jogi úton, mert törvényesen került mondjuk rossz kezekbe, és a nagybirtokrendszer egyáltalán nem a jövő. Azt pedig az államnak kell még visszaszerezni, mert ugye ne felejtsük el, hogy minden stratégiailag fontos ágazatot, és abban bármilyen értéket vissza tud egy kormány szerezni. Ugye ez a kormány is nagyon sok ilyet csinált, 100 milliárdokat, 1000 milliárdokat fordított erre, csak nem termőföldet akart a magyaroknak mondjuk visszajuttatni, hanem inkább a Vodafont vette meg most a repülőteret, amit majd egy francia országi cég, valójában a BlackRock tulajdonában lévő cég fog majd üzemeltetni és beszedni a pénzt. Úgyhogy erre elkölteni 1000 milliárdokat nem olyan jó ötlet, mint mondjuk a mezőgazdaságba fektetni, hogy a magyarokat lehetőséghez juttasson. De hiába adnánk földeket a magyaroknak, ez önmagában ebben nem tudnának megélni nagyon sokan. Hiába oldjuk meg mondjuk a vízgazdálkodás kérdését, akkor sem, ez sem elég. Ugye kellenek azok a feldolgozó üzemek például, amelyek voltak. Egy-kettő maradt, most vagy külföldi tulajdonban vagy Csányi Sándoré, vagy Mészáros Lőrincé. Tehát a két hálózat, a Globalista meg a NER bekebelezte, de hát nem segítette az állam, hogy újak épüljenek. De a 90-es években, amit széthordtak, annak a hiánya azóta is tátong a vidéken. Meg kell nézni, hogy mi az, ami adottság a vidéken, és arra kell építeni a gazdaságpolitikát. Tehát meg kell nézni mindenhol az országban, de az Alföldön egészen biztos, hogy lenne értelme, de nem csak az Alföldön, ezen a környéken is feldolgozó üzemekben gondolkodni, és nem akkumulátorgyárakban, abból már olyan sok van, hogy abból már többet nehogy itt építsenek, hanem például az élelmiszerfeldolgozóipar. Na de az sem mindegy, hogy hogyan. Tehát nem tudjuk ugyanazt visszaépíteni, mint a 90-es években elraboltak, meg elloptak. Nem lehet ugyanúgy egy cukorgyárat visszaépíteni. Miért tud arra hivatkozni a politika, hogy nem vagyunk versenyképesek, ezért ne gondolkozzunk a magyarokban, a magyar vállalkozóban, a magyar termelőben, a magyar gazdában, családi gazdaságokban? Ugye ezt is nagyon komoly vitáim voltak, hogy ugye azokat is tudatosan írtják, azt mondták, hogy nincs jövője a családi gazdaságoknak. Ugye egy valaki mondta nekem azt, hogy van jövője a családi gazdaságoknak. Nem mondjuk Kubatov Gábornak mondták, aki 2 vagy 3 ciklus óta ott ül a parlamentben, és még egyszer se szólalt föl. Tehát nem ilyen nagy koponyák mondták nekem, hanem hát lehet, hogy szerényebb képességű, mint ezek a fantasztikus politikusaink. Ugye, hadd mondjak már egy momentumosat, nem tudom, emlékeznek Fekete Győr Andrásra, amikor azon keserget, hogy lemosta a kádban az elektromos rollerjét, és utána nem indult el, és nem értette. Tehát ezek szó szerint életképtelenek. Tehát jó, a Momentum az extrém változata az életképtelen politikusnak, tehát ők az extrém változat. Tehát, hogy ezek ülnek a parlamentben, csak mondom, tehát holt sötétség van az országgyűlésben. Nem viccelek, holt sötétség. Erről sokat tudnék beszélni, időm most nincsen rá, nagyon sok anekdotát el tudok mesélni, az ebből a 4 évből, amit begyűjtöttem, hogy totál hülyék. Tényleg, tehát ez nem túlzás, nem azért mondom, mert utálom őket, hanem azért, mert tényleg totál hülyék. Erről nagyon-nagyon sok története van, csak látom, hogy az időm nagyon szalad, és mindjárt átadom önöknek a mikrofont, és a kérdések alapján haladjunk tovább. Szóval csak azt szeretném mondani, hogy ha vissza akarjuk építeni ezt a feldolgozóipart például, akkor haladni kell a korral, és meg kell nézni, hogy itt van ugye a 4. ipari forradalom, hogy mit tudunk ebben az átalakuló világban most nyújtani. És például, ugye, ha nem ezek a teljes sötét parlamenti politikusokkal beszélget az ember, hanem például a japán nagykövettel beszélgettem, meghívott egy ebédre, mert a többek között még a magyar-japán parlamenti baráti csoport tagja is vagyok, és őtőle megkérdeztem, hogy Japánban erről mi a vélemény, mert ez a japán gazdaság az elég jó, elég régóta. Azt mondta, hogy hát családi gazdaságok nélkül nem tudják elképzelni náluk a vidéket. Tehát ott tudnak így gondolkodni a japánok, de mi ezt hallgatjuk Magyarországon évtizedek óta, hogy hát ez elavult, ebben nincsen lehetőség. Mondok egy példát rá. Biogazdálkodás, biogazdaság, ökológiai gazdálkodás. Óriási növekvő piaca van. Kormány nem támogatja, nem nyúl alá megfelelően, nem segíti akár piacok megszerzésével. Mit csinál Szijjártó Péter, a külgazdasági miniszter? Az ő dolga lenne, hogy ezzel foglalkozzon. Ehelyett a magyar gazdák, saját szememmel láttam évtizedekkel ezelőtt, gyakorlatilag ez már
nagyon régóta így alakult ki. Nagybani piacokon hajnali 2-kor az elárusító helyekért a magyar gazda kalapos Gábor cigányokkal verekedett. Hajnali 2-kor, hogy legyen helye. Hát a mi szemléletünkben a kormánynak a dolga. Tehát a gazda gazdálkodik, a kormány az értékesítés megoldja. Egy külgazdasági minisztérium azt tegye meg. Semmilyen erőfeszítéseket nem tesznek, és akkor mindig azt hallottam, hogy de hát ugye nem versenyképes a magyar vállalkozó, a magyar gazda. És akkor ebből elegünk lett, és akkor azt mondtuk, hogy azért nem tud versenyképes lenni, mert olyan a kormányzati politika. Tehát ez az az üzenet, hogy gyakorlatilag lenézzük a magyarokat. A magyarokból nem nézik ki, hogy jobbak, mint bármelyik másik nép. Miközben mi pontosan tudjuk, hogy az összes mutatónk alapján, ilyenkor persze fölsír egy taszos aktivista meg a Helsinki Bizottság, amikor ilyeneket mondok, de hogy mi más népek fölé nőttünk. Ez a nagy igazság. Nem vagyunk egyformák. A Jóisten ennyire kegyes volt velünk, hogy színes világot teremtett. És minden népnek vannak ilyen meg olyan képességei. Vannak népek, akik a boxban jobbak, mi a szellemi képességekben, az egész történelmünk ezt mutatja. Az elmúlt évtizedekben megnézik matematika versenyeket, én vettem a fáradtságot, megnéztem, hogy ott annak van egy ilyen olimpiai fokozata, hogy hány érmet szereztünk, hogy állnak a magyar fiatalok, akkor azt látjuk, hogy csak szuperhatalmak előztek meg minket. Tehát a képességeink, a diákjaink, a magyar tudás az kiemelkedett. Most mondjuk, hogy mit adtunk a világnak. C-vitaminnal kezdjük, meg soroljuk fel. A magyar szürke állomány az mások fölé nő. Miért kellene nekünk akár Los Angelesből, Tel Avivból vagy Londonból hozni a top menedzsereket, mint most a Tisza párt, vagy éppen a Fidesz, amikor idehozott Finkensteineket? Miért? Mert nem hisznek a magyarba. Vagy ugye a globális nagyvállalat. Ha már a németországi nincs, akkor majd jöjjön a kínai. Ez katasztrófa. A magyarok azok ezerszer bizonyították. Kiegyezés után néhány évtized alatt Budapest lehagyta Bécset. Miről beszélünk? A világ legszebb parlamentjét építettük. De a magyart, ha hagyják kibontakozni, elképesztő teljesítményre képes. Olimpiák történet, hogy ne csak a szellemi képességünkről beszéljünk. Nézzük meg. Az olimpiai éremtáblázat, hol vannak a magyarok. A magyar az, igen, fölé magasodik más népeknek. Hinni kellene végre a magyar emberben, a magyar vállalkozóban, a magyar gazdában, a magyar termelőben, igen, családi gazdaságokban. Mi lesz a negyedik ipari forradalom után? Elmondom. Azt, hogy úgy kell visszaépíteni minden üzemet az adottságainkra, mindenhol. Tehát lehet, hogy nem mindenhol élelmiszeripari üzemet kell építeni. Ezernyi más lehetőségünk van, majd mondok itt a környéken is egyet. Úgy kell visszaépíteni, hogy alkalmazni kell a negyedik ipari forradalom adottságait, még a mesterséges intelligenciát is, igen, és ezért akarja a Mi Hazánk mozgalom megépíteni a tudásközpontot Budapesten, Rubik kocka formájú épület, már meg van tervezve, hogy a magyar tudást összegyűjtsük. Nem tudom, azt tudják, hogy a Szilícium völgyben már magyar utca van. Viszik ki a magyar fiatalokat, meg nem csak a fiatalokat, mesterséges intelligencia fejlesztőket, viszik kifelé. De amikor ugye az öbölmenti országokban jártam az elmúlt években, ugye a Hungu Expót építve, állandóan tele volt magyar oktatókkal a repülő. A Vizzer járat, amivel mentem, tele volt magyar mindenféle oktatóval. A magyar tudást viszik ki. Agyelszívás van nagyon régóta Magyarországon. Mi hazahoznánk azokat is, akik elmentek. Az állam tud versenyezni egy metával bérekben, egy magyar tehetségnél, de a magyar vállalkozók nem lesznek abban a pozícióban, hogy egy metával versenyezzenek. És ezért a tudás központból akarjuk az összes magyar vállalkozást, a KKV-szektor, a termelőket, az üzemeket visszaépíteni az ő tudásukkal. Hogy ne a metát gazdagítsák és hozzák verseny előnyhelyzetbe, hanem egész Magyarországot. Ezt se hallottam még más politikai erőtől, pedig ezekről kellene beszélnünk. És akkor nézzük meg, hogy milyen adottságok vannak, mert az időm az elszaladt, és utána a konkrét kérdésekre majd úgy válaszolok, hogy önök szeretnék. Nézzük meg, hogy milyen adottságok vannak. Hát ugye az első a magyar ember, erről már beszéltem. A második, hogyha körbenéznek, ez az ország, ez egy kincses kamra. Még Trianon ellenére is, ami megmaradt belőle, még így is kincses kamra. Ja, mondok csak egy példát, a makói árok alatt azt biztos tudják, hogy miközben most a politikus arról szól, hogy most akkor elzárják, vagy újra nyitják ki a vezetéket Zelenszkijék. Zelenszkij egy undorító, terrorista, korrupt rendszert üzemeltet, ezt nem én mondom. Ezt Oleksij Goncsarenko mondta, ukrán, orosz ellenes, ukrán nacionalista parlamenti képviselő, előttem ült most az Európa Tanács téli ülésszakán, ki is raktam a YouTube csatornámra, ha valaki nem hiszi el, hogy szó szerint ezt ő mondta el Zelenszkijről. Tehát egy ukrán parlamenti képviselő, nem orosz propaganda, nem Fidesz, nem Mi Hazánk, ezt ő mondta el.
Tehát ez nem kérdés, hogy Zelenszky milyen rendszert működtet. Egy korrupt, alávaló az egész rendszer. Azokat viszik a frontra, akinek nincs pénze kiváltani azt, hogy ne menjen a frontra. Sajnos most már vadásznak a kárpátaljai magyarokra. Egyre több magyar meghal, illetve hát elmenekült, már nincsenek ott, gyakorlatilag eltüntetik a magyarságot Kárpátaljáról, és a kormányunk pedig ezt is szótlanul tűri és nézi. De mindemellett, hogy az nem kérdés, hogy azt a vezetéket meg kell nyitni, tehát ez nem kérdés. De miért nem beszélünk soha arról, hogy alattunk van egy akkora gázmező például, hogy Nagy-Britanniát, az Egyesült Királyságot évtizedekig el tudná látni. És ugye mi történt ezzel? Csak hogy lássuk, hogy micsoda gyalázatos, hazáruló kormányaink voltak az elmúlt évtizedekben. 2005-ben a Gyurcsány-féle banda, amikor ezt felfedezték, köbméterre tudjuk, hogy milyen mennyiség van. Tehát ez nem olyan, a börzsönyi arany, mert azt nem tudjuk, hogy pontosan ott mennyi van. Azt tudjuk, hogy van, de hogy az mennyi, hogy megéri kitermelni, az egy kutatásokat igényel, amit nem akarok április 12-ig megbolygatni, mert most elvinni a NER vagy a globalisták, a külföldiek. Én meg a magyarokat akarom ebből gazdagítani, Magyarországot akarom ebből gazdagítani. De mit tettek ugye ezzel a hatalmas gázkincsel? 2005-ben odaadták 40 évre koncesszióban egy kanadai bányatársaságnak, egy magáncégnek. Persze BlackRock tulajdon, meg hát ismerjük, a globalista hálózat része. És ők most mit kezdtek? Most már nagyon számolom a napokat a választásokig, ezt azonnal le kell állítani. Kiskunhalas mellett most 3 nappal ezelőtt próbafúrásokat kezdtek, ugyanis már azt a technológiai újítást próbálgatják, amivel felszínre lehet hozni ezt az gigantikus gázkincset Magyarországon, az Alföldön, ami megváltoztatná Magyarország történelmét, mindannyiunk életét, akkora kincsről beszélünk, és ők elkezdték most felszínre hozni. Mi az, amit mondunk hosszú évek óta, mi hazánkosok? Hogy a tudásközpontunkban kell a magyar mérnököknek, fejlesztőknek, tudósoknak kidolgozni azt a technológiát, amivel nyereségesen, és úgy, hogy a környezetet nem romboljuk szét, felszínre lehet hozni. Ha nem, akkor nem nyúlunk hozzá. Ha lehet, akkor ki kell termelni. Ennyi. Soha nem volt ilyen magyar kormány, inkább odaadták a külföldieknek. Eszükbe se jutott az, hogy bízzanak a magyar tudásban, hogy a magyar ezt meg tudja oldani, hogy a repesztéses módszerről van szó, hogy a magyar ezt meg tudja oldani. A magyar meg tudja oldani, mert én hiszek a magyar tudásban. Sőt, tudom, hogy a legjobbak a magyarok. Igen, tudom, hogy a TASZ fölsír ilyenkor, ilyen nincs, hogy legjobb egy nép, de ez a legjobb, ez a nép, kész. Nem érdekel, hogy mit mondanak. És én hiszek a magyar tudásban. De hát nézzük csak, hogy ezen kívül milyen lehetőségek vannak, mert az időm lejárt, aztán átadom önöknek az irányítást, mert nem érek oda Varsa. Már 46 perce beszélek. Jó. Hamarabb, mert meg kell állni valamit enni, mert még nem reggeliztem. Jó, tehát következő van. Nagyon kedves vagy, hogy még hallgatnál, de én nem akarok visszaélni senkinek a türelmével. És tényleg arra fogok válaszolni, mert kíváncsiak, mert lehet, hogy egy csomó olyan dolog van, amit már úgy is ismernek, meg hallottak. Ugye most annyit értem el 7 évnyi harc után a Metával, hogy most a párt oldalán lehet élőben közvetíteni az országjárásomat. Ennyit értem el, ez 7 év és több mint 7 millió forintomba került, hogy egyáltalán most közvetítik. Igaz, hogy iszonyatosan elkezdett erősödni a Mi Hazánk azóta. Ennyit jelent, hogy minket elhallgatnak. Tehát ha mi eljutunk a magyarokhoz, mindenki a Mi Hazánkra fog szavazni. Ezért akarom legyőzni a Metát. És azért ne felejtsük el, hogy itt Magyarországon a Facebook olyan monopól helyzetben van, hogy Magyar Péterből 3 hónap alatt csinált egy országosan ismert politikust. Itt a Facebook dönt el a választásokat. Én évek óta beszélek erről, csak nem mindenki értette, hogy ennek milyen jelentősége van, nem a plakátok a legfontosabbak. Bár azok is jók, és örültem, hogy nagyon sok plakátodat láttam, úgyhogy hagyd dicsérjem meg a csapatunkat, nagyon büszke vagyok rátok. Szóval visszatérve a lehetőségeinkre, még egy dolgot szeretnék elmondani, aztán tényleg úgy haladjunk tovább, amire önök kíváncsiak. Jó, hogy ne éljek vissza az idejükkel és a türelmükkel. De egy fontos dolgot, ami önöket itt ezen a környéken mindenképpen érinti. Ugye ez az ország tele van adottságokkal, lehetőségekkel, kincsekkel, most egy-kettőt megvillantottam, de például a turizmus az egy hosszú évek óta ugye ez az eredeti Villadatprogramunkban is egy húzóágazatként szerepel. Ugye a turizmus az egy nagyon fontos húzóágazat, nagyon egyszerű megérteni, megint a józan magyar emberekkel találtuk ki, hogy ebbe ez nagyon-nagyon sok bevételt tud az államnak produkálni, és rengeteg minőségi munkahelyet tudna a magyaroknak biztosítani, ha lenne ilyen kormányzat, akinek van egy egész országra kiterjedő, még egyszer mondom, egész országra kiterjedő koncepciója. Sose volt ilyen. Tehát amikor volt is uniós pénz, azt Magyarországon úgy költötték el, hogy odaadták turisztikai fejlesztésekre, aminek sose volt egy igazi, jól átgondolt országos koncepció, odaadták arra, hogy mondjuk ilyen
falvakban, még a Kádár rendszerben épített egymedencés strandon, tudom, mert Ásodhalmon is van ilyen strand, kicsempézzék a medencét. Mert ugye nem volt kicsempézve, csak le volt festve még régen Kádárék idejében, és akkor csempét raktak rá. Most ettől nem lesz egy csomó magyarnak minőségi munkahelye, és az államnak hatalmas bevétele. Főleg, ha ezt úgy hajtják végre, azért tudjuk, hogy a korrupció az a tetejétől egész a falvakig megvolt. Ugye az Ásodhalmon is odament, amikor polgármester lettem, hát eléggé belefulladta a fideszes polgármester elődöm, akit ugye legyőztem az első választások alkalmával, 18 éve regnált, hát ő a korrupcióba belefulladta végén, azért is győztem le, 71,5%-kal vertem meg. Hogy oda mentem, és megmozgattam ezeket a kis csempéket, és is sorba leestek. Tehát, hogy ettől Magyarországon nem lesz felemelkedés. Mondok helyette egy példát, hogy milyen lenne egy kormányzati gondolkodás, ugye a turisztika kapcsán, nem messze van ide a Balaton, de hát az egész vármegyétek fantasztikusan gyönyörű. Fantasztikus helyen vagytok. És egy koppányt nem is hozom ide, meg sok minden, történelmi örökség, és minden van itt, természeti, épített, minden van. Milyen lenne mondjuk egy mi hazánkos kormány esetében mondjuk a turisztikai elképzelés? Ugye miért fontos, miért muszáj benne gondolkodni? Azért kell benne gondolkodni, mert hogyha ma valaki mondjuk vasúton el akar menni, mondjuk nézzük Magyarország legnagyobb városait. Tehát el tudom képzelni, mi lehet Somogy vármegyében a vasúttal, vagy tudom, hogy mi van például Komló környékén, a Dél-Dunántúlon, Baranya vármegyében, de én elmondom azt, amit ugye nagyon jól ismerek, mert szegény édesanyám rendszeresen vonatozik rajta, ugye ez a Szeged-Budapest. Tehát ez a Magyarország fővárosa és a harmadik legnagyobb városának a vasúti összekötetése. Most én már nem tudom, hogy hányszor kellett menni édesanyámért, mert Kiskunfélegyházán leszállították őket, hogy nem megy tovább a vonat. Tehát ez a 21. században vagyunk, és ilyen pótlóbuszok jöttek értük. A másik pedig, hogy időben, én amikor diák voltam, és még Pestre jártam föl egyetemre, gyorsabban fölértem, mint most szegény édesanyám, mondjuk 2025-ben. Hát, hogy ez van. Ezzel szemben mondjuk elugrani Londonba, vagy mondjuk Bázelba, oda sűrűn járok, ugye az Európa Tanácsba, Strasbourgba, ott kell leszállnom. Most ez sokkal egyszerűbb és gyorsabb is. Sokszor olcsóbb is fapados repülővel menni. Most ebből következik az, hogy beindult a tömegturizmus, ennek rengeteg káros hatása van, amikor az ember turista. Tehát most elmenni itt Olaszországba, Velencébe, hogy oda be se lehet férni, tehát annak vége, azt kinyírták a tömegturizmussal. De ha megfordítjuk, és azt mondjuk, hogy Magyarországon viszont munkahelyeket akarunk belőle létesíteni, és minőségi turizmusban gondolkozunk, nem tömegturizmusban, akkor óriási lehetőségeink vannak. Óriási lehetőségeink vannak. Mondok egy példát. Amikor Izlandon jártam, ugye csináltam is egy videót arról az utamról, mert nagyon tanulságos, hogy mit csinált az izlandi politika, ugye az izlandi parlamentbe hívtak meg, és akkor beszélgettem izlandi parlamenti képviselőkkel, és kérdeztem, hogy az izlandi gazdasági csodának mi az oka. Amikor megérkeztem Reykjavikba, az első autó, amit látta, egy parkoló magyar rendszámú autó. Azért Izlandra az nem semmi, mert oda autóval eleve elmenni, ugye az egy sziget, északi sark, Grönland irányába, azért az egy komoly dolog. Mert hogy mondta nekem ott a tiszteletbeli magyar konzul, hogy hát már néhány ezer magyar dolgozik ott Izlandon. És akkor megkérdeztem az izlandi képviselőket, hogy hát mi volt az ő izlandi gazdasági csodájuknak a titka, és akkor azt mondta, hogy turizmus. Tehát, hogy náluk azért sok más nincs. Ugye nekik nincsenek olyan adottságaik azért, mint a magyaroknak. Egyetlen egy olyan adottságuk van, amiben a magyarok világhatalom tudnánk lenni, ugye geotermikus világhatalom lehetünk, az Izlandnak van Európában még hasonló lehetősége. Ugye ezt még a kincseink között föl se soroltam, de majd mindjárt felsorolom. És akkor ugye megkérdeztem ettől az izlanditól, hogy izlandi parlamenti képviselőtől, hogy oké, tehát a turizmus robbantotta be így az egész ország gazdaságát, hát, és mire tudtatok építeni? Hát mondta, hogy azért ugye a termálvíz, a hőforrások, a geotermikus energia, tehát hogy ezek voltak a fő mozgató rugók, ezekből mi mind el vagyunk látva Magyarországon. Tehát nekünk pont ugyanaz megvan, mint Izlandnak. És akkor azt mondtam neki, hogy jó, de hát mondom, mi a fő turisztikai attrakciótok? Mondta, hogy megmutatom, amire több millió turista jön például Izlandra, és ugye utána ők azt csinálják, hogy az a mágnes, és utána szétterítik az országban, hogy minden ponton meg lehessen élni turizmusból például. Soha nem hallottam ilyet Magyarországon kormányzati szinten, ilyenfajta gondolkodásmódot. És
És mondta, hogy de meg is mutatja holnap, mert elvisznek minket, és megmutatja ugye ezt a fő attrakciót. Na most annyit kell tudni, hogy egyébként az izlandiak a bankárokat és a politikusokat elszámoltatták, börtönbe küldték és visszaszedték a pénzeket. Ezt üzenem az összes olyan magyarnak, akiket a bankok megkárosítottak. Deviza alapú hitelezés, ugye sose látott devizát, azért mondom, hogy deviza alapú. Ez egy csalássorozat volt, úgyhogy Csányi Sándornak nem a megmaradt élelmiszer feldolgozó üzemeket kéne megvásárolni, hanem szépen vissza kellene adni a pénzt a magyaroknak, nem beszélve a külföldi bankokról, mert képzeljék el, hogy akkor az a rengeteg pénz, ez nem csak morális és jogi kötelességük lesz a mi hazánk kormányzása idején, hanem ez egy gazdaságilag egy óriási lehetőség, hiszen elvesszük azoktól, akik kiviszik innen. És odaadjuk azoknak a magyarok tízezreinek, akik Magyarországon fogják elkölteni, főleg, hogy már nem 27%-os áfa lesz például az élelmiszeren egy mi hazánkos kormányzás idején, akkor nem fog külföldre menni vásárolni, aki a határ közelében él. Itthon fogja elkölteni. A magyar gazdaságot fogjuk vele pörgetni. Csak mondok egy példát, hogy hogyan kell szemléletet megváltoztatni. Erre mindig azt hallottuk, ugye Magyarországon, hogy nem lehet a bankárokkal így elbánni. Izland megcsinálta, azóta robbant ki a gazdasága. Úgyhogy hagyjuk ezt a dumát, hogy a bankárokat nem lehet elszámoltatni. És be is fejezem mindjárt, csak ugye másnap elvittek minket a fő attrakciót megmutatni, ami a Blue Lagoon, ami ott van Reykjavik mellett, és akkor ott üldögéltem a termálvízbe, a meleg vízbe, a jéghideg Izlandon, és mellettem ott ugye lebegett a izlandi parlamenti képviselő, és akkor mondtam neki, hogy hú, hát azért tényleg nekünk azért ilyen lehetőségeink nincsenek, mert hogy hát azért van ugyanilyen termálvízünk, ugyanez megvan Magyarországon, de hát nincsenek ilyen gyönyörű természetes tavaink, meg építmény, amit körbe volt, és vulkanikus meg, és akkor mondta nekem, hogy ja, hát ez mesterséges, hát ez a kormány támogatásával ezt ide épít, itt semmi nem volt. Csak meleg vízünk volt. Na most hazajöttem, és akkor megkérdeztem egy szakembert, leellenőriztem még a mesterséges intelligenciával is, Magyarországon egy ugyanilyet az állam, ahogy ezt megcsinálta Izlandon, hol építsen meg. Most az összes szakember, akit megkérdeztem, sőt, még a ChatGPT is, nem tudom, hogy nektek ugyanezt fogják kidobni, csiszta pusztát javasolta. És azt írta, ami ugye nem messze van ide, azért mondtam, hogy ezt azért elmesélem ezt a sztorit, ezt még soha senkinek nem mondtam el, ez a titkos kormányprogramunk része, de itt azért megörvendeztetem Jozó Tomi barátomat, meg önöket ezzel, hogy ez például itt lehetne, és tökéletesen ugyanilyen látványosságot meg lehet építeni. És elmagyarázta a szakember meg a mesterséges intelligencia, tessék, így is lehet használni a negyedik ipari forradalmat, hogy elmagyarázta, hogy azért itt kell megépíteni egy ilyen attrakciót, mert kiszámolt, hogy hány embernek fog munkahelyet adni, és ez nem filippinónak, meg külföldnek, ez magyaroknak fog munkahelyeket létesíteni, az egész vármegyét el tudja látni, bevétellel, munkahelyi lehetőségekkel, kiszámolta, egész elképesztő számokat tud mutatni, hány munkahely, milyen bevételt lehet belőle csinálni, és miért érdekes? Azért, mert ott van egy olyan, egyébként ugye ott is van egy falusi strand, talán önök ismerik, én még csak a Google alapján néztem meg, annak van olyan kapacitása és van olyan képessége, mint ami a Blue Lagoont ellátja, tehát meg lehet építeni, persze kell állami segítség, beruházás, nem odaadni idegeneknek, meg lehet építeni egy ugyanilyen látványosságos attrakciót, ami az egész évben tud működni, hiszen Izlandon a fagyban is működik, hiszen meleg víz van, egész évben működőképes, és a Balaton közelségével, a Balatonnal kiegészítve egymást tudna világviszonylatban olyan vonzó erővé válni, ami a világ minden részéről tudna jól fizető turistát hozni. Ugye jelenleg mi van? Mert ugye ennek mi a célja, hogy Magyarországon több pénz legyen és több minőségi munkahely legyen. Ez csak egy példa volt. Hogyan működik ma például a turizmus, amely ma már a magyar gazdaság 10%-át adja. És minden évben, ugye a kormányzati katasztrofális teljesítmény, azt elmondtam, tavaly az ipari teljesítmény volumene a legnagyobb visszaesés produkálta, 3,2%-os, 2,1%-os volt, és ugye az akkumulátorgyártás zuhant a legnagyobbat, pont amire építene a kormány. Egyetlen egy ágazat volt, amire büszke lehetett a kormány, de az se a kormány miatt, hanem a nemzetközi mozgás adottság miatt, az a turizmus volt. Egyedül ott volt növekedés. Csak ott volt növekedés. De mi a kormányzati szemlélet? Mi a magyar politikai úgynevezett elitnek a szemlélete? Buli turizmus van. Tehát Budapesten a zsidó negyed, most parti negyed, 7. kerületben, és a következő történik. Amikor ugye én megyek a Strasbourgba az Európa Tanácsban felszólalni, akkor mindig a Wizz Air vagy EasyJet fapados járattal megyek, Budapest. A fele
a repülőnek az magyar honfitársam, aki innen hiányzik. Tehát a magyar hentes, a magyar kőműves, a magyar szakember mennek ki dolgozni Svájcba, Franciaországba, fele magyar honfitársam, a másik fele bemindenezett nyugat-európai turista, nőnek öltözött, legénybúcsús, tökrészeg, bedrogozott nyugat-európai, ezek jönnek Budapestre. Mi történik? Egy-két napig vannak Budapesten, nem jönnek el ide, egy forintot nem, egy eurócentet nem hagynak ezen a vidéken, sehol semmit, mondjuk jobb is, hogy nem jönnek el, mert ugye ezek mit csinálnak? 2 napig atomra beállva, bedrogozva, részegen garázdálkodnak. A budapesti szerencsétlen magyar honfitársunk, aki megy hajnalba dolgozni, meg most már a 19-es lányom, mert ott van gyakorlaton Pesten, megy hajnalba kell menni, mert reggeliztet egy étterem hotel, vagy egy hotel éttermében, és kerülgeti, meg menekül, 19 éves lányként menekül ezek elől az elmebeteg, bedrogozott részeg úgynevezett turistától. Semmi haszna nincsen Magyarországnak ebből, kára van, mert tönkreteszi a magyarok nyugalmát. Egyedül tudják, kinek van ebből haszna? Nyilván a külföldi légitársaságnak, ami idehozza, de kinek van ebből nagy haszna? A különböző bűnszervezeteknek, akik drogot adnak el nekik a 7. kerületben, meg stricik, meg stb. Azok húznak egyedül ebből hasznot. Most amiben mi gondolkozunk, az egy minőségi turizmus. Tehát jöjjenek el, hozzák el a nagymamát, hozzák el a gyerekeket, és hagyjanak itt egy csomó pénzt, és legalább 1 hétig legyen itt. Nézzék meg a világ legszebb fővárosát, mert Budapestet is újjá kell építenünk. Tehát az, ami ott van, az eszméletlen, de a világ legszebb fővárosát építették az őseink. Tehát nézze meg, arra jön is még nagyon sok turista, és utána jöjjön el vidékre is. És munkahelyeket tartson föl, pénzt hagyjon itt, és pörgesse a gazdaságot. Végig tudnék menni így az ágazatokon, csak nem tudtam most kiadni a turisztikát, mert olyan helyen vagyunk, hogy itt van Csisztapuszta is, amit minden tanulmány, még a mesterséges intelligencia is ide javasolt egy olyan látványosságot, amit az izlandiak építettek, hogy rengeteg lehetőség van, csak egy teljesen másfajta szemlélet kellene, egy magyar szemlélet kellene végre a kormányon.